Sziasztok, kedves petéim! Én kis Pet 17 vagyok, újra bejelentkezve. Tudom, tőlem szokatlan az ilyen hirtelen videó, de úgy érzem, ezt muszáj most megosztanom veletek. Jelenleg 3 óra van hajnalban, tudom. Nagyon sokáig fent kellett maradnom. Különböző, vágtam a videóimat, ilyesmi. És nagyon megijedtem, valami ezt hallottam. Szóval, amint látjátok, péntek 13-a van, a bűvös szerencsétlen szám. Hallottátok? Onnan jött a szoba sarkából. Elindulok, meg kell, hogy nézzem. Srácok, nagyon félek. Remeg a kezem. Srácok, elbújtam a takaró alá. Jelenleg 3 óra 33 perc van. Az ördög órája. Nincsen itthon senki az égvilágon. Nagyon félek. Egyre több hangot hallok. Úgy hallottam, péntek 13-án 3 óra 33 perckor szörnyű dolgok történnek. Azt hiszem, hogy ki kell bújnom a takaró alól, és szembenéznem a legnagyobb félelmeimmel. A szellemekkel. Elindulok. Srácok, nagyon félek. Nagyon félek. Jól van, meg tudom ezt csinálni. Srácok, nagyon félek. Ki kell vannom, be kell zárkóznom a WC-ben. Egyébként, fun fact, egyszer ebben a WC-ben teljesen pucér voltam. Valaki dörömböl az ajtón, valaki dörömböl. Mik azok? Nincs is itt senki. Srácok, most meg kell, hogy tudja. Úristen, ott van valami. Most elkapom a grabancát. Nem hiszem el, eltűnt. Úristen, hol le? Ez mi, srácok? Mi van, ha kiment? Mi van, ha kiment az erkélyre? De hát itt nincsen senki sem. Ha-hó! 24 hours later. Na, csumi srácok, igazából egy borzasztó nagy félreértés történt, semmi gond nincsen. Kiderült, hogy Zsozsó 23 igazából csak a legnagyobb szellemfanom, úgyhogy minden okés, puszi, lájkoljatok, És iratkozzatok fel! és nyomjátok meg a kis Csengőt!